előtt egyébként, de megvettük a végre a világbajnok hangit. Nagyon-nagyon bőgés, és az volt csak szerencsénk, hogy reggel, hát nem, most már fél egy van, de megvan a tut. Mindjárt kipróbáljuk, nincs terasz, de itt valahol mindjárt elhamítjuk. Majd véleményezzük. Jól néz ki, nagyon. Itt van az én is. De jól néz ki. Szerintetek mekkora az esélye egy 1-10-es skálán, hogy leesszük magunkat. Nagyjából 9-98. Isten, de finom. Ez tényleg nagyon jó. Igaz? Mhm. Azt a úristen, de jó. Fú, ez tényleg brutál jó, úgyhogy csak ajánlani tudjuk, és most mit is próbálhatnánk ki más, mint a világ legjobb fagyját, ugyanis ez 2024-ben az a fagy, amit most ki fogunk próbálni, az megnyerte a világ legjobb fagyja fagyját. Most megkeressük, hogy hol van. Ez a hamburger brutál. Mind a ketten egyből azt mondtuk, hogy simán jöhetne még egy. Valószínűleg hamarosan fog is jönni még egy. Nézzétek meg, milyen klasszságot vettem. Itt van egy ilyen jó kis hippi bolt a... Jó, nem hippi bolt, mert inkább ilyen... Zé. Jó, ezzel a polóval azt nem talál, ez egy dolog, de a T2-essel. Amikor fogok gurulni. Póló nélkül. Póló nélkül. Az új nadrágommal pannam. Tényleg az új nadrágommal nagyon jó. Igen. Na kedveskéim, megérkeztünk a fazekas cukrászdához, ahol állítólag van Magyarország legjobb fagyja. Nézzük meg! Yeah. Sós is, és édes is, és pisztáciás is. Tényleg olyan, mint hogy pisztáciát ennél. Igen. Konkrétan az van, hogy ezt a hambit, amit az előbb ettünk, az se érdemes soha krumplival enni. Az biztos. De annyira jó hamburger, hogy kár a krumplinak az ízét elvinni. És ez is tényleg annyira jó, hogy kár volt mangót kérni mellé szerintem. Igen? De az is finom amúgy. Igen? Ez tényleg brutál. Jól néz ki. Eljöttünk a világ végére, de itt is sort álltunk, de megérte. Hittem ezt ebből a pisztáciásból lesz repet a fizetek most én egy ilyen kört. Nem fogok tudni mondani még egyet. Úgy is szennyi finom. Annyian állnak sorba. Mangós is nagyon finom, de ez a világbajnok pisztáciás. Ez tényleg nagyon különleges. Az olyan, amilyet még sose ettünk, nem? Egyszeres, sós, édes, mindenes is. Tűnik. Megjött eljönni. Isten, mert sor van most is, abszolút érthető. Ezek a cukrászdák is kézzel milyenek lehetnek a sütik is. Legközelebb azokat is kipróbáljuk, de ha már az ilyen kaja desszert tesztekből egyelőre elég, de az biztos, hogy totál megérte ide eljönni, mert nagyon-nagyon finom. És nagyon különleges, soha nem ettem még ilyen fagyit. Srácok, befejeztem a nagy kertészkedést, úgyhogy megint autóba pattantunk. 800 méter múlva, fordulj balra. Jó kis kirándulás napra készülünk, egy jó kis vasárnapi nap. 28 fok van, teljesen élhető, bár sokkal melegebb meg tűnik meg akkor is, hogyha nincs napsütés. A lényeg az, hogy most Nagymaros, Szebegény, aztán átmegyünk Párkányra, Szlovákiába,
hívjákra. Remélem jól hangzik a mikrofon, mert most jöttem kezdve 200 méter múlva az epizódnak következő részeit a telefonnal filmezzük, és az összes memóriakártyák betert. Már csak az iPhone-ok maradtak. Ezt természetesen nem akarjuk ezeket a klasszikus dolgokat kihagyni, úgyhogy ezeket is lefilmezzük nektek. Most jelenleg irány Nagymaros. Ezt nézzétek, milyen nagy virágok. Gyönyörű. Akkora, mint a fejem. Megálltunk Verőcén, annyira szép ez a hely, a kedvenc zónákon belül is még találunk olyan helyeket, amiket még nem láttunk és amit most meglátogatunk. Milyen szar ennek, nem? Szar helyen van a háza. Idegen pasikkal fotózkod, Timo. Sétálsz? Van, akinek ilyen helye van a házban, tehát húzom a parton. Nagyon-nagyon lesz kis cukrákat kaptunk. Mi van, ha ne van? A dén. Dén, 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 cukrákat.
És így, ahogy itt csak nézzük, drága, szép zebegényt, ami egyébként nagyon hangulatos hely, tudtál, klassz. Egyszer csak bekerültünk az erdőbe. Elég, hogy itt a Duna. Olyan házak vannak, hogy a kertbe folyik el a Duna, meg se tégek, meg minden. Ehhez képest egyszer csak jössz egy két utcával arrébb, és itt vagy konkrétan egy ilyen erdőbe, ahol lehet hűsülni, ahol lehet pihengetni, ahol lehet hallani egy millió madár hangját. Hallassátok ezt. Esetre most ebben az egy napban nem nagyon fér bele minden olyan info, vagy olyan hely, amit meg szeretnék látogatni, zarándokhelyek vannak, múzeumok, meg egy csomó klassz hely, de arra biztos, hogy jó, hogy amikor összejövünk a busszal, és ebbe a zónába el akarunk tölteni jó néhány napot, akkor ezeket mind meg akarjuk látogatni. Ide is például nagyon felmennék a Jánoshegyre, meg egy csomó klassz helyre, úgyhogy most csak így nagy vonalakba átutaztunk ezeken a városokon, ezeken a településeken jobban mondva, és szépen jegyzeteljük, hogy miket fogunk meglátogatni össze. Úgyhogy most ima vezet, és megyünk Párkányra, Szlovákiába, aztán onnan még, ahogy az előbb is mondtam, még nagyjából ez lesz az útszakaszunk. Egyelőre viszlát, zebegény! Érkezünk Párkány! Itt van mellettünk a Duna. Atya úristen, de jó hely! Látszik! Egyszer-egyszer. Meg is találtuk számunkra a legklasszabb szállás lehetőséget, ami lehet ezen a környéken, ahol biztos, hogy offolni is fogunk, de azt tudja, hogy ezen a helyen meg fogunk szállni, pont itt van a komp mellett. Itt kell bemenni, figyeld meg! Ibolj Kapu Camping. Pont a Duna part. Ez Dávid. Egy egészen más helyről közelítjük meg Szlovákiát. Az Ipoly folyó. Igen, Károly Róbert. Tajts tovább egyenesen. És tessék, itt van, beléptünk Szlovákiába. Ez menő. Itt is egy hídon léptünk be az országba. Nagyon szép helyeken járunk, Szlovákiába is. Gyönyörű ez a zóna, nagyon szép hely. Hegyvidék. Na ná, hogy nána faluba vagyunk. Klassz kis csendes faluk, mint a senki se lakna itt. És már kezdünk nagyon megéhezni. Nézzünk egy jó éttermet. Nem tudom, hogyha itt Szlovákiába vagy átmegyünk Esztergomba. Szerintem Esztergomba találunk valami. Persze, megint csináljuk, amit szoktunk. Keressük, estézzünk. Hogy te mit akarsz? Hát itt, ahol megállunk, valamit keresünk, nem? Értem. Van eurót? És kártyával.
Jenota Nove GB. Lidl az ugyanaz, nézd meg. Bepeszi néha szlovák Lidl. Bár elmondom, hogy ahol voltam, sehol nem lehetett központban, sehol nem lehetett kártya a figyelni. 200 méter múlva, tartsa jobbra. Nem egy be, hanem a legtöbb. És konkrétan egy olyan nem kaptunk útból, sehol lehessen kártya a fizetni. Végig átmegyünk megint Magyarországra. Tudunk fizetni kártyával. Látszik innen a bazilika. 200 méter múlva, hajts tovább egyenesen. Mit nézek? Itt a Duna, igen. De szép. Most keresünk egy jó Dunaparti. Hajts tovább egyenesen. Éttermet. Azt képzeljétek el, hogy végül, amíg mentünk a csárda fele, Dimo megnézte telefonjába, és talált egy Csülök csárda nevezető helyet, úgyhogy ide jöttünk, és most már itt hamizunk. És nem is bánjuk, mert nagyon finom minden. Meg minden. Jó fini. Egyszerűen elképesztő, itt vagyunk Pilisben. A Csülök csárda az a brutál klassz, azt simán kipróbálhatjátok, hogyha Esztergomba jártok. Brutál jó volt. Most pedig izgatottan várjuk. Jó, lehet, nem pont ebéd után kellett volna menni bobozni, de mi most megyünk bobozni Visegrádra. Fú, ez nagyon jó hely. Tavaly már nagyon sokszor mondtam, meg minden. De egyszer elképesztő. Tavaly is elmondtam néhányszor, meg most is elmondtam. Imó, el sem mondtam, mert egy nagyon finom tepsis kulcsot a Csülök. Mi van? Tepsis csülköt a Csülök, a Csülök csárdába. Nem tudom, mit kattak. Azt mondod, hogy tepsis kulcsot ettem. Van olyan? Na, van bizonyítékről. Itt repesszük a Duna mentén, egyfolytában libabőr, hidegrázás, minden, amit akarsz, annyira klassz a hely. Mind nagyon tetszik itt nekem. Megjelenik a Visegrádi vár a háttérbe. Már felcsillan a szemünk, mert azt jelenti, hogy közeledünk a pokpályához. Még van 11 perc. És ott leszünk. More.
Vagyis most csak egy csőkát lejövünk? Nem. Nem? Ennyi elég. Mi is már a bobon vagyunk, srácok. Úristen, de jó lesz, nem? Reméljük. Egyelek meg. No phone, azt mondja. Jó, igen, a két heten. Megtudtuk, milyen a parkolóval, az van, hogy már nem szedik a parkolót. Ahogy ezt megosztok, azt hiszem. Úristen, az egy tél. Mint a gyümölcsbe. Kedves! Hát elég rövid ez a kukupája, de még megyünk egyet. Mert nem volt elég. Második felvonás. Az első, hát egy az kevés. Kettő az egy. Három az elég, nem? Vagyunk megint? Már visszaállt megint a 34 fok. De hamburg is jól fog esni. Megvan ma is a tuc. És ezért megint nagyjából 5-6 kilométert jöttünk, úgyhogy nagyon rendben van. Ilyen jó néz ki. Brutál. Most te vettél egy másikat is, nem csak klasszikot, igaz? Mm-hmm. És most ez melyik a klasszik? És ez milyen? Nem, több a sajt, én nem tudom. Komolyan? Nem, dupla hús van benne, azt hiszem. Nem? No, srácok, hírek vannak. Tegnap volt egy élő bejelentkezésünk, és ott nagyjából, nagy vonalakban már hát így megemlítettem azt, hogy lesz valami klassz, amit szeretnék szervezni. Valószínűleg ez a videó, ameddig, amikor kikerül, addig már meg is lesz, úgyhogy most elmondom, hogy miről van szó. Lassan eléri a csatorna 10 000 feliratkozót, ami hát körülbelül 6 hónappal meghaladta a tervünket, azaz nagyon örültem volna, hogyha év végére legalább elértük volna. Úgyhogy ennek apropójából szeretnék csinálni egy jó kis ünnepséget, egy jó kis ünnepi összejövetelt, egy közönség találkozott veletek, ami a Tolmási
termál strand és kempingben lesz megtartva. Szeptember 27-28-29-én 3 nap lehet sátorozni, lehet buszba aludni, vannak zuhanyzók, vannak van áram, árnyék, lesz éjszakai fürdőzés a termál fürdőn, és van azt hiszem buszon valamennyi szoba is, úgyhogy azok, akik nem tudnak se sátorra, sem lakó autóval jönni, ők tudnak bérelni szobát, és nagyon-nagyon jó árakat kaptunk egyébként a helyszíntől. A videó alatti leírásba is teszem az árakat, és a rendezvény linkjét is. Úgyhogy gyertek el péntektől legalább, szombaton szeretnénk gulyást főzni közösen veletek. Szeretném, hogyha ilyen jó kis családi hangulat lenne, hoznátok egy-egy kis szendót, egy kis sütit otthonról, és akkor csinálunk egy ilyen jó kis közös ebédel és gulyást főzünk közösen, stb. Úgyhogy nem egy ilyen hagyományos, akár összejövettet szeretnék, hanem tényleg egy ilyen családias hangulatot. Úgyhogy most már le is van foglalva a helyszín, minden nagyon klassz, úgyhogy most már hivatalosan is kimondhatjuk, hogy szeptember 27-28-29-én töltsünk egy közös hetet együtt veletek. Sokan írtatok, hogy mikor lesz már ilyen, úgyhogy most már végre lesz, és köszönöm szépen ennek a 10 000 embernek, akik bekövették a csatornát, tényleg. Nagyon örülök, és köszönöm szépen. Úgyhogy a videó alatti linken minden információt megtudtok. Léci, írjatok, hogyha szeretnétek jönni, hogy tudjuk nagyjából egy-két hét múlva, hogy hányan leszünk, hogy úgy tudjuk szervezni a dolgokat a kempingnél is, úgyhogy nagyon boldog vagyok. Éjszaka közepén kürtös, fagylaltot fogyasztunk éppen. Igen, ami azért nagyon fura, mert konkrétan ez az egész utcában már csak ez az egy fagyizó volt nyitva. Szóval nagyon rágerjedtünk erre a kürtösös fagyira. Nagyon fini. Köszönjük szépen a figyelmet, ez volt a mai daily vlogunk, ne felejtjétek, szeptember 27-28-29-én találkozunk a Tuhalmási kempingben, a Jó kis Gábriel vlog közönség találkozón. És ne felejtjétek el, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és köszönjük nagyon-nagyon szépen a figyelmet. Hamarosan találkozunk. Sziasztok! Yeah.